Te, Mackó, állj csak meg. Ó, gyere ide. Gyere ide. Ó, el ne essé, csak nyugiba. Gyere, gyere. Látni fogod magad a tévébe, gyere. Gondolkodol? Hoppá. Gyönyörű vagy. Mint egy színész. Komolyan. Alain Delon. Alain Delon. Alain Delon. Na jó van, szervusz. Hello, szevasz. Menjek nálad? Mit csinálunk? Megyek mindjárt, megyünk feljebb arra a dombra a kábellel, és akkor megnézem a házadat. Na, szervusz! Ezt nem kellett volna. Látod? Ezt nem kellett volna.